Üdvözlök mindenkit, én itt Jogműsz vagyok, és most ez itt az első videó. Hát most a Minecraftról fog szólni nyilván, és ezúttal szeretném mindenkinek megköszönni, aki megnézi ezt a videót. Nagyon kezdő vagyok, Bandicam-mal veszem a videókat, aki kérdezné. Egy vágóprogram segítségével összevágom a videókat. Én már rég neki akartam futni végigjátszásoknak, csináltam is és legalább 3 sorozatot, amiket végig is vittem, de annyira nem volt kedvem felrakni az ilyen 39 perceseket, hogy akkor inkább előről kezdem az egész pályafutásomat, és akkor ez az Okapi Entertainment kétje kapuit. A terveimről nem akarok nagyon beszélni, hát akkor végül is igen. Mit akartam mondani, hogy először vágjatok fát. Mert hát minden kezdéskor az a jó. Igen. Nem sokára fogunk találni több tököt, és hát végül is most miről beszéljünk még. Most nagyon nem akarok spoilerezni videóban, úgyhogy beszéljünk inkább rólatok. Írjátok majd le a kommentekbe, vagy inkább a Facebook oldalamra, vagy a Twitteremre, igazából tök mindegy, hogy ti miért kezdtetek, ha videóztok, miért kezdtetek el videózni. És hát, hogy ki ösztönzött róla, régen is videóztatok-e már. Hát azt, hogy kérdezi, én már nagyon kiskorom óta videóztam, anyukám telefonján. Utárom telefonján. Fokai szanszérokat nagyon előkelően videóztam. Csak ugye, hát bennem volt ez a videózási kényszer, mint ami hát nagyon sok emberben benne van. És hát én úgy véltem, hogy hát szívesen videózok már YouTube-on is, mert utána nem tudom hány évvel rá megjelent a YouTube. És ugye én szerettem nézni ugye a Katamari, nem is Katamarival kezdtem a YouTube nézést. Nem tudom kivel, de Minecraftot videózott. És utána jött Katamari, és akkor fú mondom, sztarolt ilyen videóst. És ilyen jó van, mindig csak végül is példaképem lett, aztán elkezdtem videózni. Később nekivágtam egy Half-Life 2 végigjátszásnak. Azt besült meg minden. Tehát folyamat. Jöttek meg érzések, hogy milyen szar videós vagy, meg ilyesmi. Az az előző csatornámon volt, utána erre rá csináltam, hogy újabb YouTube fiókot nem tudtam a másikra visszalépni. Nem, mert nem azért, mert kipannoltak, inkább azért, mert hát nem én csináltam YouTube fiókot, és ugye Gmailre van kötve. És a Gmailt sem én csináltam, és nem akar, és egyszerűen nem adja oda a haverom. Tehát értitek? Tehát ő se tudja, gondolom, hogy mi a jelszó meg ezzel, és gondoltam, hogy ilyen felelőtlenek vagyunk, akkor inkább csinálok magamnak egy Gmailt, Facebookot, Twittert, és akkor ezeket mind megcsináltam, később YouTube fiókot is csináltam. És akkor most itt vagyunk, ebben a sorozatban, Minecraft első részében. Igaz 8 perc, 39 másodperc, 87, na mindegy, lényeg, hogy 8 perces lett, és hát én nem ennyit akartam, de picit már unnom, tudjátok, hogy felveszek 10 percet, azt még 10 percet, még 10 percet, aztán várok még 30 percet, mire legenerálja azt a rohadt videót. És akkor azért lesz ez 8 perces, de ha megszavazzátok, akkor lesz több perces is. És ha megszavaztok, még több like jön, meg ilyesmi, akkor más végigjátszás is lesz, illetve látjátok majd az arcomat, hol vagyok, meg ilyesmi. Lesznek majd különböző találkozók majd oldalakon, úgy értem, hogy Minecraftban, ilyen helyeken. Tehát igen. És akkor beszéljünk tovább. Tehát én nagyon szeretek YouTube-ozni. Egyik legjobb dolog. Én ilyen programozó vagyok, legalábbis szeretnek lenni. Informatikában nem is vagyok rossz. És lényeg, hogy én Lua programmal próbálok csinálni játékokat, ilyesmi. Ugye, még Katamari csinált 2 játékot is Luával. Úgy gondoltam, én is neki rugaszkodok, de ugye ahhoz meg több évi gyakorlat kell. Bár ezt most is meg tudnám tanulni, de mivel egy nap a sulig, ezért nem. Úgyhogy elhatároztam, hogy akkor
akkor inkább tanulok, most nagyon jó, nagyon jól fogok tanulni, és akkor elérem a programozást, akkor megteremtem azt a játékot, amit én már nagyon rég tervezek, amit én akarok. Az a baj, hogy ott több ember kell, de biztos, hogy addigra már lesznek haverjaim, akik ugyanúgy programozóak, meg ilyesmik, és akkor ők segíteni fognak. Grafikus programozás, meg ilyesmi. Hát a szinkronizálókat még azért nem tudom, hogy kik lesznek. És ugye lejár az időnk, még 3 perc. 3 másodperc, és vége. Tehát nagyon a szívemre adott az, amikor jól leizéltek, hogy milyen szarvidós vagyok. De akkor én elhatároztam, hogy akkor mutassuk be az ellentétét. Ezúttal azért komolyabban álltam neki a videózásnak, tehát mint láthatjátok, most már ugye új gépet is kaptunk, másik. Úgyhogy ezzel már lehet mindent forgatni, tehát nem az a laggos cucc. Az egyetlen hátránya az, hogy az XP-s cuccokat nem nagyon rögzíti, tehát az ilyen 2008-asakat igen, de az ilyen 2007-eseket nem nagyon szereti. Aztán majd úgyis elér ez a pillanat a Minecraft sorozatomba, hogy döntéshez jutunk. Folytassam a sorozatot, vagy ne folytassam. Ugye, ez most is eljött már az elején, hogy szeretnétek-e több részt is látni a videókból, vagy nem szeretnétek több részt látni a videókból. De ugye ez már csak is a ti döntésedek, ezt már Facebook oldalamra írjátok ki, mert miért ne? Jöjjetek be, majd engem ismerősöket beszélgetünk. Mindenki, én fokozatosan felfogok majd YouTube fiókon, ja igen, YouTube-ra is, Facebookra is, Twitterre is, Gmailre is, és akkor így lassacskán értesülök a ti kis reagációtokról, hogy mi a véleményetek a sorozatomról. Hát lassan letelik az időm, úgyhogy én itt most elköszönök tőletek. Én itt Jakabit voltam, és hallgassátok tovább a videókat, illetve a videóban lévő dolgokat. Sziasztok!